Elvették a múltam, és egy olyan jövőképet adtak, amiben nekem már semmi hatalmam. Számba rágták, meggyőztek róla. Erre te birka, erre menj, ne oda. Megmutatták a tévében, Facebookon és e-mailben. Ezt csináld, így csináld, ide menj, ez a trend. Hát hogy lehet így élni? Ezzel én egyet nem tudok érteni. Elvették az időm is, s elbutítottak, az álmaimtól elbátortalanítottak. Már a saját döntéseimet sem tudom meghozni, anélkül, hogy be ne kéne őket ide vagy oda sorolni. Álltam én már sorban, és ültem a padokban eleget, de ezt a jövőképet velem nem etetitek meg. Bármilyen nehéz is, újra fogom tanulni, jövőképem én magamból fogom megalkotni. Jövőképem zöld lesz, kék és narancs, fehér, és igen, van ott egy szarvas agancs, mert a természetben növényekkel, állatokkal akarok élni, szívem odahúz, bármennyire is próbálják ezt bennem elnyomni. A fények, a móllok, a csalogató illatok, a városi zaj, ami mindent ígér, de semmi lényegeset nem ad. Hisz megfakulsz ott, ember, ez lényednek nem eledel. Mit ad neked egy este kint a klubban? Csillogó ruhában eszel, iszol, mulatsz. Jó a kedved, s azt hiszed, jó ez neked. Másnap meg majd csak fogod a fejed. Mit tehetnél helyett? Kérdezed. Hiszen ebben nőttél fel, ezt kedveled. Ember, mondom, így élni nem lehet. Ez lényednek minden, csak nem élelem. Voltál már kint? Kint a hegyen? Vagy az erdőn, vagy a kék tengeren? Érezted-e az isteni leheleted, s azt a csodálatosan nagy teret? Érezted-e a szabadságot, s ittál-e vizet frissen a sziklából? Hát számomra ez az élet, s ezt nem mert elvenni tőlem. Ez az én választott jövőképem. Merjek úszni az árral szemben. Felfedezzem a boldogságot az egyszerűségben, a békét a csendben, s a jólétet a természetben. Élvezni a vad zuhogást, amikor az eső esik, vagy fékezhetetlenül nagy vihar kerekedik. Ettől érzem magam elevennek. Ez ad értelmet az életemnek. Érezni a füstnek a szagát, igen, elfáradni vágva a fát, hadd fájna derekam a gyomlálástól, de inkább az, mint nyakam fájjon az iPhone-ozástól, vagy a lelkem az elfásultságtól, vagy az elmém a korlátozottságtól. Beleharapni egy vadalmába, amit a nyű már megkezdett, igen, inkább az, mint íztelenül, elfásulva éljem le életem. A bőség zavara, tébolyodottság, s a sok szalagra gyártott megoldás. Igen, ez a 21. századi civilizált világkép, de ez nem az enyém, ez valaki másé. Köszönöm az erőfeszítést, de nem kérek belőle. Kérem inkább a józanészt, és hogy mehessek a mezőre.